És folytatódik a műsorunk azzal, hogy bepillantást nyerünk a hegyi pásztorok izgalmas mindennapjaiba. Van-e egy hegyi pásztor itt? Van-e itt egy hegyi pásztor? Beszélgessünk valamiről. Jó van, beszélgessünk. Miről beszélgessünk? Ha például a genetikáról. Miről? Genetikáról. Már megint? Tegnap is arról beszélget. Ha akkor ma folytassuk. Már unom a genetikát. Pedig még van mit beszélni róla. Mindig ez van. Genetika, genetika, genetika. Gondoltam, ma beszélgetünk a zigótáról. Már nem is genetika. Menj el! Gőz meg valami tudományos évrendszerrel. Na, ez meggyőzötte? Meg. Akkor az igótát is megbeszélt. Mindig ez van. Unom. Holnap is a genetikát fogod osztani? Meglátjuk, mennyire leszek genetikus kedvembe.